Na Hali, ha léteztél az elmúlt években, mint egy kognitív emberszabású élőlény, aki az internetet valamilyen szinten használta másra is, mint munka vagy politika, akkor lehetséges, hogy hallottatok egy Jimmy Donaldson nevű fiatalemberről, vagy ismertem nevén Mr. Bestiáról. De azonnak, akik netán egy rég elfeledett Tesco-s bevásárlókocsi alatt élnek a Duna mélyén, MrBeast egy 280 millió feliratkozóval rendelkező youtuber, aki brutális mennyiségű pénzét az emberek segítésére és szórakoztatására fordítja. A normális embereknek nincs is vele semmi baja. Tudjátok, ha nem vagytok krónikusan online vadbarmok, akkor nincsen azzal a problémát, hogy valaki fizeti az embereknek az életet megváltó műtétet, vagy egyéb jótékonysági dolgokat. Na de ahogyan mondtam, a jótékonykodás szórakozással is előszeretettel fűszerezi meg Jimmy, és ennek 2 évvel ezelőtt nem is volt jobb módja, mint hogy egy híres brutalitásban úszó koreai drámasorozatot egy ártalmatlan valódi nyereményjátékká alakította. Ez a sorozat a Squid Game, avagy Tintahal, vagy Kalmárjáték, vagy a hivatalos magyar neve Nyerd meg az életed, és halvány hupilila dusztom nincs arról, hogy miért ez a neve magyarul. De lényeg, a játék folyamán egyes játékosok egyértelműen több rivaldafényt kaptak, mert az azért mégis szórakoztató. Most képzeljétek el, hogy a Squid Game-ben nem lenne főszereplő, vagy személyes konfliktus, vagy bármi, csak nézzük a játékokat otthonról, mint gazdag perverzek a színfalak mögött. Csak nem vagyunk gazdagok. Az egyik ilyen főszereplő a 067-es játékos volt, avagy Camila Araujo. Valószínűleg kurvára nem mondtam helyesen a nevét. Na mindegy. A videóban azért szerepelt egy hanyafasznival többet, mert Kerekperec bevallotta, hogy nem is látta a sorozatot, illetve azért, mert a drámai rész a legjobb barátnőjével drámai volt. Camila természetesen ezt a hatalmas löketet kihasználta, és csinált egy rövid videót, ahol kabarésan úgy tett, mintha a nyereményt kötelező lenne neki megkeresnie minél hamarabb. I lost $456,000 in MrBeast Squid Game video, but I don't need to win a MrBeast challenge and make $500,000, and I'm gonna prove it right now. But they said that being part of the Squid Game video didn't count as past job experience. But that gave me the perfect idea. I could just be in the actual Squid Game show because season 2 is about to be filmed. They told me that I couldn't be in the show if I didn't speak Korean, and according to Google, it takes 2 years to learn the new language. I was running out of ideas. I'm just gonna start no sense. A videó szórakoztató, a végén lévő csattanó vicces, és a minőség meg teljes mértékben nézhető. Per pillanat 30 millió megtekintés van rajta, amely kifejezetten tiszteletre méltó szám, még a shortsról is van szó. Ezt a lendületet és humorát kihasználva Camila per pillanat több mint 6 millió feliratkozóval rendelkezik, és abból él meg, hogy direkt rájátszik a buta, ám csinos nőkhöz illő sztereotípiákra. Na jó van, persze, az OnlyFans nem volt vicc. A neve az, hogy Camila Araujo. A nevében benne van, hogy kapa. Akik netán nem értenének angolul, a kapa az a hó, és a hó azt is jelenti, hogy rakoncátlan árkiszajha. És aki pedig netán nem tudná, hogy mi az a Csak Ventilátorok weboldal, ide jönnek a leányok eladni minden egyes csepp megmaradt önbecsülésüket, és hogy miért? Mert rengeteg, és tényleg rengeteg pornófüggő lúzerek előfizetnek, hogy láthassák a sonkás szendvicsre hajazó rózsaszín közbirtokot. Mert nem tudják, hogy az internet 30%-a, inkább több mint 30%-a pornó. És ennek a nagy része nem kerül semmibe. Sőt, ha annyira a csak ventilátoros sarki nemi betegség alagútba akarsz betekintést tenni, akkor csak szólok, hogy rengeteg ember ezeket újra posztolja ingyé. Mert így működik az internet, még akkor is, ha néha jobb lenne, ha nem így lenne. Hála az égnek, hogy az emberek abba hagyták Nikocado Avocado csak ventilátor kontentjének a spammelését, mint egy mém. Na de miért beszélek egy leányzóról, aki 2 éve szerepelt egy MrBeast videóban, majd a lendületet kihasználva dedikált kurtizánnal avatta magát rengeteg anyagi jövedelemért? Hát azért, mert ismételten központi rivaldafénybe került a nem perverz emberek látóhatáraiba, mivel a kisöccsét felhasználja a promotálás céljából. Szerencsére nem miskolci, vagy Alabama, vagy Sári és Andor stílusban. So how does it feel to have a sister that has an OF? My friends always ask me if it's pink, but I don't really know what they mean by that. NANI? Do you know? Jesus Christ. Click the link in my bio. Just, I can't. Szerintem nem kell megsugnom, hogy mire kérdezik, hogy rózsaszín-e. Well, what color's your baguette? Rózsaszín. De még csak nem is ezek miatt a forgatókönyvben leírt klippek miatt lettek ezek ketten felkapva a makivermeken kívül, hanem az emiatt podcastjükben lezajló konfliktus miatt. I mean to when you're failing your classes, yeah. I'm not failing. A D. It's not failing. That's a D, it's failing. F is failing. A D is failing. For you it is, because you're a A+ child. Right, I am. Shut the hell up. You're literally doing your career is in only. You can't be talking. You're selling pictures of whatever. You can't be saying shit. All that studying was for what? For what?
A kistesod mindenki elkezdte felhypolni, mert mégiscsak kiállt magáért azért, hogy ne egy árkiszajha, aki újszülöttét zsinegelte, hogy annak kis ujja körbe mehessen a sűrűrögybe cseszegesse, mert nem a legjobbak a jegyei. Mielőtt valaki félreértené, nem volt abortusz a tudtommal, és nem vádolom semmivel, csak a poénhatás kedvéért idéztem William Shakespeare egyik művét. You should be better than me. You should not follow into my footsteps. You should do better than me. So Hey, you should plus go you're to the best you can do. You should go to school. You should pay attention. You should go to college. You should get a degree. You should. I don't want to do that. What do you want to do? Be fucking homeless? No. Because you're not starting OnlyFans. You're not going to do any of that I'm not stupid gonna shit. follow that okay, period. So Maybe you're gonna content creation. maybe, but not until you go and you can do that while having a degree. Go to school. Get good grades. Okay. There's no reason that you need to be failing or getting a D in any classes. This is coming from an OnlyFans girl. Just take. Okay, but like, I chose that, and I'm not ashamed of it. So I don't give a. The hell people are. That's fine. That's their fucking opinion. That has nothing to do with me. I'm not living She's right I'm not about living that. my Yeah. life Yeah. for other people. I'm living my life for me. Yeah. So get your fucking grades up, Okay. or else you're done being in my fucking videos. No more money for you. Na most tudom, hogy néhányan mire gondoltok, és nem kell félni, teljes mértékben egy hullám hosszon vagyunk, én is úgy gondolom, hogy ez a kis veszekedés picikét meg volt rendezve, hiszen leányzott természetesen az önbecsüléstelenségét és a családukra hozott tömör szégyent a mocskos pinyakolátában áldott pénzzel próbálja neki kompenzálni, hisz a videóiban meg a posztjaiban többször esett szó arról, hogy házakat, meg autókat vesz szüleinek, meg az öccsének, illetve elviszi az öcsit Disneylandbe, itt meg ott. Na de, a podcastjük következő epizódjában, amit részben cenzúráznom kell, mert lehetséges, hogy nadrágon keresztül, de olyan szinten kitárja a szifilisz kapuit, hogy a videón keresztül is szerintem holszag lesz a szobámban kb. 2 hétig. Miről is beszéltem? Ja igen, a podcastjuk következő epizódjában viszont a kapcsolatukban okozott károk szépen lassan felszínre kerülnek, és tagadhatatlan, hogy a nővérének a foglalkozása jogosan eléggé zavarja kisöccsét, és szegényen még el is sírja magát egy picit miatta. Okay. We're back. Unfortunately. Unfortunately. Anyways, all that studying for what? We just started. We just started. Oh, come back. I have a question to ask. I have a question to ask. No, come back. I have a question to ask. Like I said, all that studying for what? Dude, I'm so sick of these comments because it's like, I chose to do this. Micsoda? Nem belekényszerítették, hanem magától csinálta ezt az egészet? Hát azt hittem, hogy Mr. Beast Dracula jelmezben erőszakolta rá a savanyarú sorsot. Ha nem tenne róla, és az akarat ellenére csinálná, akkor persze jobban érdemelné meg a megszégyenítést. Ha irgon-burgon vaslapát, hát miért utálkozunk és gúnyolódunk a szakmailag levizsgázott örömlányokon? Hát mi értelme lett volna megtartani az önbecsülését, és valami tiszteletre méltóvá válni, hisz pornográf tartalmat gyártani olyan nehéz, mint egy májtranszplantáció elvégzése vér nélkül. Like, I don't think you understand, like, I am, like, beyond this, I'm well-rounded, I'm educated, half of the shit that I do is because I choose to do it. So all you out there, I'm probably smarter than you, I've made it this far at 21 without a college degree, however the I did it doesn't matter. I bet you if only went away tomorrow, I would still find a way to be successful, no matter what. Like, all that studying for what? Like, bro, half of the billionaires didn't go to college. Na ja, szerintem mindenki ugyanúgy nézne Bill Gatesre, a pornózással kereste volna a pénzét, nem? De? Illetve megadom neki, hogy OnlyFans nélkül is sikeres lenne már nem magára rakott címkék miatt, hanem mert a Hub vagy egyéb cégek még léteznek, és kétlem, hogy hirtelen olyan drasztikusan váltan a szakmai pályát. Mármint könyörgöm, ezt az egészet még mindig úgy mondja, hogy a teste alsó fele már lassan ki van fordulva, mert nem tudja jobban kitolni a karrierje promójaként. Ugh. Just because I'm monetizing on a platform that's booming today doesn't mean I'm a Someone's a little mad. Shut up. Na jó, azért meg kell hagyni, hogy tagadhatatlan az a tény, hogy testvérek. A leányzó még mindig eléggé görbíti a témát, viszont ez valószínűleg a forgatókönyv része, valójában leszarja, hogy az emberek mit mondanak róla. Alapjáraton képeket meg videókat árul magáról az interneten, az ilyen embereknek a rossz hírnév is hírnév, de már jönnek elő a nem forgatókönyvben lévő tárgyak és érzelmek, legfőbbképpen az öcsitől. I don't know why you're so set on going to college. Like, just don't, be an entrepreneur like me and be successful that way. Entrepreneur? You only. That's not being an entrepreneur. Yes, it is. It's a business.
Vállalkozó, hát ez jó. Remélem, hogy minden egyes kiadott terméke vagy műje után mindent pontosan lekönyvel és adózik utána. Ja, és persze az elkészült mestermű minden egyes apró elemét is le kell írnia, a mesterséges himbilimbi QR kódjától kezdve a valódi bőrszivar tulajdonosának az anyakönyvi kivonatazonosítóján át a pontosan megadott különféle sikosításra használt szerek kémiai leírásáig. You sell pictures of yourself online. That's not being an entrepreneur. Okay, well, if you think I'm not a f***ing entrepreneur, let's go band for band. For band. Let's go band for band. I bought dad a f***ing car. I'm about to pay off mom's f***ing mortgage. I'll pay for your f***ing college. You don't think that's a f***ing entrepreneur, then I don't know what the f*** is. That's just using your money. That I make through the business of OnlyFans. Yeah, but it's the business, not being an entrepreneur. Whatever, I'm not gonna argue with the 10-year-old. I'm not 10! Itt már azért kezdenek a valódi érzelmek és vélemények előjönni a kisöcsi sajtból, ami a további klipekben egyre jobban és jobban fog látszódni, de teljesen érthető, mert oké, hogy a nővére vesz neki mindenféle dolgot, de attól még a saját testvére eladja magát az interneten egy közönségnek. Még ha nem is lenne youtuber meg Instagram influencer, már akkor is eléggé szarérzés lehet, és erre még rámegy az is, hogy híres. Szóval, ha az iskolájában nem volt egy instant legenda, akkor konkrétan azon se lepődnék meg, ha még a tanárok sem lennének az ő oldalán. A közösségi élete majdnem egyből nulla, nem hogy az iskolába, de szinte mindenütt emiatt. Konkrétan tanúvédelmi programnak kéne beavatkozni annak érdekében, hogy legyen esélye a közösségi életre. What's the best and worst part about being my brother? The best part, I get to go to Disneyland. You like take me places, which is really fun. I like that. The worst part, you're just getting way too famous. Period. Ahogyan említettem, pénzzel próbálja kifizetni a nagyrészt lelkikárokat, amiket okoz a családjának. És még büszke magára. Nem tudom, hogy vagytok vele, én nem lennék büszke arra, hogy egy magasztalt fasztarisznő vagyok, de kinek mi. Bár az is igaz, hogy a nagy védjegye ennek a leányzónak, hogy rózsaszín a cicája, és szemrebbenés nélkül kirak ilyen videót simán. Honestly, I'm gonna say it. I'm kind of tired of the it's pink thing. Like, I think I want to dye it like a different color. Is that possible? Like, can I? Probably not with like hair dye, but like I'm thinking more of like a purple. Green would be green. No one's ever had a green. So maybe we'll try it out with some food coloring because I know it'll come out. But do you think it'll have? Let's look it up. Can you put food coloring on your? Siri, can you put food coloring on your? It says no, but I'm gonna do it anyway. Because society and what they say you can and can't do. Na tessék, tipikus sonkás szendvicsből Grinch-féle salátásszenyát csináltál. Na de ez a rózsaszínozás érdekes módon több kihatása van a tesójára, mint a tényleges márkájára, mert mindenki a tesóját cseszteti vele, és nagyon aranyosan Pinkinek is elkezdték hívni. Ami kontextussal még elverodjantabb. Javítsatok ki, ha tévedek, de szerintem Miskolcon kívül senki sem szeretne a testvére nemi szervéről becenevet kapni. Illetve szerintem az sem a legkellemesebb, amikor a nővérnek az ismertebb felét mutatja neked a pervers csürhe. Hey, what's the craziest story you have this month about me having an OnlyFans? Like, what's the craziest thing that's happened to you? Okay, so this random kid I don't even know came up to me and he was like, "Is this your sister?" and showed me a picture. Okay, alright. Wait, no, I'm not finished yet. Wait, I'm not finished. I don't want to know Let me that. finish the story. All right, so basically, what happened was he came up to me and showed me a picture, but it wasn't just a picture. What I thought it was actually a video. And Alright, I gotta go. Bye. I can't hear that. I can't hear that. What video? I don't want to know. Oh, he texted me. I'll just buy him a car for his birthday. He'll be fine. This shit's really starting to have some backlash, eh? Ó, igen. Nincs olyan seb, mint amit egy vadonatúj kocsi nem tudna begyógyítani, amit abból a pénzből veszel, ami okozta ez az elvérzésszerű szenthatásos kivégzést, ami végbe megy a tesóddal. Mármint még ő maga is kiakad azokon a dolgokon, amiket hall, és ez még csak azok a dolgok, amiket elmer mondani csórikám. Bár lehetséges, hogy csak azért akad ki, mert minden nézőnek elő kéne fizetni az OnlyFans-ére, ahelyett, hogy úgy mutogatják egymásnak az adózott művészeti alkotásait az emberek, mintha csupán egy viccesen táncoló egyiptomi macska lenne TikTokon. And I've been getting name called a lot more at school. Some random girl said, "See you later, Pinky." Pinky. Pinky. Pink. Pink. And then Well, it's only going up from here, so I'm only gonna become more famous. Deal with it, don't be so sensitive, like a little bit. Pontosan. Ne sírj, mint egy kis kurva,
hanem élvezd a szopatást. Pont mint a nagy kurvák. Tökéletes példának ott van egy előtted. Did you actually mean what you said in that viral clip? Yeah, you're twisting shit in my life. How? Like, I wanted to become a dentist, but with the shit that's out on the internet, I can't. Yeah, you can. I physically can't. Oké, az túlzás, hogy emiatt nem lehetne fogorvos, tudtommal az egyetemen nem vonnak el szociális pontokat, mert ribanc a testvéred, legrosszabb esetben néhány ember elkezd hülyéskedni a rendelőjébe, de a nap végén őnála van a fogászati fúró, onnantól fogva már mindenki úgy fog viselkedni, mint a kis angyal. People are putting shit out on the internet that's not true, but that doesn't matter because people will believe anything. No? I mean, I guess. You're f***ing everything up in my life. Like friendships and stuff? Kinda, yeah. Let's say that. Christian, I never once thought by doing this that it was gonna mess anything up. I have nothing else to say. Ki hitte volna, hogyha kirakod a muffodat az internetre, az hatással lesz a családodra is? Főleg az iskolás öcsédre. Ki hitte volna? És innen lehet látni, hölgyeim és uraim, hogy nagy az Isten állatkertje, de még csak kerítés sincsen, mert az ilyen érzelmileg kifejletlen, buta, önző, vákumfejű és sunájú hetérák legalább pofára vagy másik felükre esnének benne, és nem vándorolnának ide le hozzánk, hogy egy hatalmas hatásterületen okozzanak pusztulást, és nem dögvészt. Legalább lehetünk egy kis betekintést, hogy mennyire destruktív, ha van egy ilyen OnlyFans rüfke a családodban, és hogy milyen kihatással van a kapcsolataikra. De kit érdekel, a nap végén csak a pénz számít, és minden megoldható anyagi ajándékokkal. De szerencsére majd néhány év múlva, amikor már nem annyira lesz felkapott a 20-valahány éves teste, mert van másik, amelyik fiatalabb és kevésbé ment át rajta körülbelül 362 kamionnal felérő közlekedés, és már a rózsaszín, sőt a zöld is elkopott már a védjegyén, akkor megkapja a várva várt pofont az élettől, és befejezi a cédáskodást, majd megbánja minden egyes másodpercét. Na de nyugodtan oszthatok meg a kommentekbe, hogy ti mit gondoltok erről az egészről, még hány évig húzza ezzel a csodálatos szakmával, még mielőtt kimegy a divatból? Ha van netán kedved velem, vagy más rajongókkal csetelni, mímelni, vagy egyéb dolgokat, akkor nyugodtan vágódj be a Discord szerverembe, link a leírásba. Illetve ha tetszett a videó, akkor fejeld meg a like gombot, és iratkozz fel, ha nagyon adakozónak érzed magad. Köszönöm szépen a figyelmet, további kellemes estét!